Na what's up guys, itt Oliverkon 10, és még nem AC4, de már AC, hiszen a Revelations. Tegnap rendeltem meg a játékot, és úgy gondoltam, hogy ez egy nagy szar lesz. Hát végül is akartam egy olyan videót csinálni róla, hogy mekkora egy fosa játék, meg ilyen béna, meg szar, meg nincs tartalma, meg nincs sztoria, csak úgy öldököz egyfolytában azt, de jó játék, hiszen stb. De jó játék, hisz ez egy jó játék. Én eddig az AC2 óta mindegyik ilyen szarjátékok, hogy az AC az egy szar, meg ilyen fos, meg ilyen unatkozott, na mindegy, amit mondtam az AC-ról, de kezdjünk is bele, iratkozz fel, lájkold a videót, és nézd meg a videót. Na, én itt is lennék. Na. Így. Én már itt is lennék. Remélem lehet látni a... Mindegy, nem teljes. De most mi van? Ez már magától ki szokott húzódni így. Na mindegy, várjatok, még hátrébb viszem, hogy lehessen látni. Jó. Na, oké. De most mi van már megint? Miért már meg ez a szar? Oké, kész. Állj meg, mert megölök. Jó. Oké. Kezdenék is bele a játékba, csak előtte berakom a levezt. Szép, tiszta, AC Revelations. Ügyelünk arra, hogy 9 perces legyen a videó. Majd nézem, mert ha tele lesz a memóriaim. Fejben lövöm magam. Mondjuk az mivel, azt nem tudom. Akkor lekésem magam, mert itt van konyhakés. Addig szeretnék beszélni a játékokról, hogy milyen lesz. Na hát PC-n egyetlen egy játék lesz. De még a PC-n még nem tudtam be a hangot. Vagy lehet, hogy 2, de a másik lagolni fog. Kod 1 lesz story mód végigjátszás, az lagolni fog. Meg lesz Csé. És Ivo, maradjál már videózom, tudod? Hogy bemutassalak téged? Gyere cic. Ő itt Ivo. Nem bírtalak. Nagyon hülye cica vagy. Na. Ja. És lesz sok videó. Ó, ki van írva, és tartok. Jó, ugye. Hát lesz Csé, akkor Code, lesz Injustice, mert már raktam fel. AC4 az a következő videóban lesz. Lesz GTA, Call of Duty, Far Cry 3, Call of Duty lesz. God of War is lesz, Mortal Kombat. Hát Medal of Honor, Warfighter, arra még gondolkozok. Code Ghost is lesz. Lesz Lego Batman 2. A Grand Theft Auto Episodes from Liberty City, meg a... más nem lesz, meg talán még a Tekken 6, meg a Tekken Hybrid, meg esetleg még a Battlefield Bad Company, tehát ennyi játékokról lenne szó, és mindegyik végigjátszás, meg multiplayer, amelyiket persze nincsen. God of War-on persze tudja, hogy lesz. Tehát akkor kezdjünk is bele a story módba. Hát nem hosszas. Ugye látjátok, már belekezdtem, konkrétan 2 vágyát csináltam meg rajta. Ugye Desmond, az emberünk. Desmond Miles. Your life has changed so much in so little time. Hát nem tudom, hogy ezt el kéne skippelni, de nem tudom. Nem lehet elskippelni, ez a baj. Mindegy. Ó, shit. Eddig nézzétek nyugodtan szépen a videót. Ha meg nem, akkor ugorjátok át majd YouTube-on. Not like those Templars. Cold and calculating autocrats, drunk on power, obsessed with order, all that. We're doing our best to stop them. Yeah. Doing our best.
remember the Animus, the machine we use to unravel genetic memories and relive the lives of our ancestors? Ha nem lesz belőle még játékidő, ugye itt van Alter, ha nem lesz belőle játékidő, bár úgy látom, hogy nem nagyon lesz, van ez 5 perc. You were Ezio Auditore. Hát talán még lesz. Italian with charisma and a talent for revenge. Játékidő talán még lesz belőle, de nagyon kicsi. Az játék tele van videóval. Szerintem felrakok még egy részt, hogy legyen idő a játékmenetre is. The ones who came before. You know the apple's power. You felt it for yourself. Oh, it's been fun, hasn't it, Desmond? But that's about to change. Your mind is fragmented, falling to pieces. And if you don't find a way to wake up, you may lose yourself. Én nagyon utálom amúgy ezt az Abstergo szart. Hát úgy látszik, hogy betöltött a játék, nem sok idő lesz, már mondom. Ugye animus. Ennyi van még. Szerintem jó lehet látni ezzel a játékot. Ahhoz képest egy tablettel veszem. Fú, most ne akadozz. Akadozik. What's happening? I can't move. I can't. No. Megpróbálom megcsinálni azt, hogy ne akadozzon. Hát gyerekek, várjunk. Elszkipelem ezt a részt, megcsinálom, és akkor mehet az Eziós rész. Kezd unalmassá válni. Akkor ide be is mennék, és itt kifogadni ilyen sok Ubisoftos szarságot, hogy ennyi Ubisoft meg ilyenek. Itt is van a játék, AC Revelations. Ugye Alter mutatja, hogy és merre. Álljál már meg! Jó. Itt szerintem már jó lesz. Nem biztos, na majd mutatja Alter, hogy menjünk és merre. Ugye itt van, ezt a gyereket meg kell verni. És adjál neki, Ezio! És ugye jól, megvertük. Ugye itt fel kell így ugrani. És már mehetünk is tovább. Itt is lesz egy videó. Ugye itt van a Assassin. Rejtett penge. Ez beragadt. Shit. Elviszi a kardot. Jaj, nem áll. Jó, hogy lesz kipsz. És akkor kard. Go, go! Engedjél már. Ja, volt. Akkor én el is köszönnék, ennyi lett volna a videó. Sziasztok! Ja, és iratkozzatok fel, és lájkoljátok a videót. Sziasztok!